Ha már itt vagyunk a vízparton, akkor egy vízi színpaddal folytatjuk, vagy tudják mit, egy kicsit még csigázzuk Önöket. Fekete Péterrel, a Békés Csabai Jókai Színház igazgatójával. Jó reggelt kívánok! Mert hogy mielőtt Szarvasra áteveznénk átvitt értelemben, egy kicsit arról, hogy milyen balatoni kötődése van, mert hogy van konkrétan ide Révfülöphöz. Hát én ma reggel otthon tudtam reggelizni emiatt, az interjú miatt. Az én feleségem egy révfülöpi lány, és az elmúlt 10-15 évben a gyerekeink itt vitorláztak Révfülöpön, itt nőttek föl, a családunk egy része itt él Révfülöpön, tehát hazajöttem. Egy kicsit érdekel ez a megismerkedés. Itt nyaralt a Balatonon, és akkor ismerte meg a feleségét, aki ugye gondolom helybéli volt, és nagy szerelem lett belőle? Itt a szomszédban, az Ibolyában voltak a nagy bulik, de én a feleségemet nem itt az Ibolyában ismertem meg, hanem Budapesten. Na tessék. Pedig ez egy nagy ismerettség, kötések helyszíne volt ez az Ibolya diszkó. Na, akkor tényleg menjünk át most Szarvasra. Jelképesen ugye egy nagy szabású zenés gála műsorral nyitotta meg kapuit szombaton a szarvasi vízi színpad. Hát az ország túlsó végének a vízéről hoztam egy kis levegőt ide, ehhez a vízhez. A szarvasi vízi színház a második évadát nyitotta tegnap előtt. Hőlégbalon, motorcsónakon érkező színészek, tűzijáték, Szomor György a hőlégbalonból énekelte a Monte Cristo grófját. Iszonyatosan látványos, jó kezdés volt. Hogy jött ez az ötlet, hogy vízi színpadot csináljanak? Hát a szarvasiak érdeme, ők már 10 évvel ezelőtt elkezdtek pontonokon színházat csinálni a Holdkőrös vízén, és aztán egy pályázattal sikerült egy nagyon komoly beruházással létrehozni ezt a több mint 1000 férőhelyes, fantasztikus létesítményt, és a Jókai Színházat kérték meg tavaly, hogy üzemeltesse ezt a színházat. Már a tavalyi évadunk is elég jól sikerült, és hát az idei az meg fergeteges lesz. Igen, igen, ezt akartam, hogy tavaly is óriási siker volt, hogy ezt felül lehet múlni. Kik lesznek az idei fellépők, és kiket várnak elsősorban? Gyerekeket, felnőtteket? Két fontos szlogen van, az egyik, hogy minden nap történjen valami, tehát ne forduljon elő, hogy valaki arra sétál Szarvason, és egy üres színházat talál, ezért hétköznaponként a Jókai Színháznak a színészei verses esteket, dalesteket fognak adni, ez ingyenes, tehát ugye bárki bejöhet, leülhet, meghallgathatja, tovább sétálhat. Hétvégenként pedig a nagy zenés, látványos produkciókkal, azok már belépőjegyesek, de azokkal várjuk a nézőket. Lassan azt szeretnénk elérni, hogy a Szombathelytől budapesti, de határon túlról is azért indulnának el az emberek, mert Szarvason jó eltölteni egy hétvégét. Uh-huh. Experience show-t nézni, most hétvégén éppen egy padlás előadással és egy Ludas Matyi revans előadással várjuk a közönséget. Meddig lehet menni? Tehát meddig tart a vízi színház Szarvason? Hosszú lesz a szezon, egészen augusztus 31-ig. Záró előadásunk az Egri Színháznak a tánc, a balett tagozata fogja a fábor faragott Királyfit eltáncolni. Az óriási meló lehet ezt megszervezni, nem? Tehát egy ilyen hosszú színházi évad, nyári évad, ha lehet ilyet mondani. Igen, hát a kollégáim húzzák is a fülemet, hiszen nagyon erős maga a szezonunk is, és aztán utána, amikor elmehetnének nyaralni, akkor földobom a kérdés, hogy van-e kedvetek még egy picit nyári színházat csinálni. Igyekszünk megosztani a feladatokat, és ezért vontuk be a Magyar Teátrum Társaság tagszínházait is, hogy ne csak a Jókai Színházra háruljon ez a teher, ezért jönnek a zalaegerszegiek, a debreceniek, tehát egyéb magyar teátrumos tagszínházak is. No, tehát ha valaki nem a Balatonra jönne, akkor mindenképpen Szarvasra utazzon, és látogasson el a szarvasi víziszínházba. Egyébként ez egy nagyon jó példa. Itt a Balatonon is lehetne csinálni egy víziszínházat. Köszönöm szépen. Szép napot.